Köszöntöm a Túra Bakancs nézőit! A mai adásban a 9. Ajaki Nemzetközi Lakodalmas Fesztiválról jelentkezünk. Motoros felvonulás, hagyományos lakodalom, de az ajakiak világtalálkozója is várja azokat, akik ma velünk tartanak. Ajak, ahol az értékek találkoznak. A város mottóját mi sem bizonyítja jobban, mint a minden évben több ezer főt idevonzó Nemzetközi Lakodalmas és Hagyományőrző Fesztivál. Idén már 9. alkalommal várták az érdeklődőket az ajaki Péter-tóhoz és környékére. Ebben az évben a lakodalom mellett számos más program is várta a helyieket és az ide látogatókat. A rendezvénysorozat pénteken kora este látványos motoros felvonulással kezdődött, ahol rengetegen indultak el a Kisvárda-Ajak útszakaszra, ezzel is jelezve a fesztivál kezdetét. Eközben mazsorettesek szórakoztatták az utcán váró érdeklődőket, később a visszaérkező motorosok közül néhányan Street Fighter bemutatót is tartottak, a közönséget is bevonták a veszélyes mutatványokba. Figyelnem kell a világra, érzem, lelkemben tombol a tél. Hasonló hangulatban telt az este többi része is, a visszajáró vendégek ismerős arcokat köszönthettek a színpadon, ugyanis a helyiek nagy örömére 9. alkalommal is fellépett a Lord. Tehát ez a 9. Lakodalmas Fesztivál a Lord hanyadjára van itt. Szerintem mindegyiken itt volt. Majdnem mindegyiken, de lehet, hogy egyet tévedtünk. Tavaly volt a 8., idén a 9. Várjál, matek, igaza van. Mi vagyunk, tavaly még be is mondták, hogy mi vagyunk az egyetlen, aki minden alkalommal itt volt. Igen, és most itt vagyunk. És ez lesz az idők végezetéig. Milyen a zenekar kötődése Ajakhoz? Hát a kötődés. Kerekes Miklós polgármester úr, innen üdvözöljük. A vándort egyedül csak a Misi tudja jobban énekelni, tehát ezt majd fogjátok hallani. Mi Magyarországot imádjuk, magyarul gondolkodunk, és minden városban ugyanolyan érzések vannak, és nem akarok itt se jobbat mondani, meg máshol se jobbat mondani. Mi eljöttünk játszani, amit nagyon szeretünk, és a közönség is szeret, és ez azért is szeretik így, mert mi mindenhol egyformák vagyunk. Tehát idefél mindenhol jól érezzük magunkat, mindenhol alkalmazkodunk, ez a dolgunk. Akkor számíthatunk a zenekarra jövőre is? Szerintem biztos, ha hívnak,
akkor 100%. Én már tudom, de nem árulom el. Mi már tudja, ez az augusztus 6-7, ez ilyen előre lefoglalt, tudod, tehát Ajak és Sárvár, ez ilyen bevált. Igen, felváltva, tehát vagy péntek, vagy igen. Igen, és akkor megyünk az ország egyik sarkából a másikba. A Lordnak egy fontos üzenete is volt Ajak számára. Szokják, szeressék és őrizzék meg mindig emlékükben a Lordot, a Lord legyen velük, és baromi nagy buli lesz most is, tavaly is az volt, jövőre, tehát mindig. A jövőre jubiláló fesztivál évről évre több ezer embert vonz Ajakra, idén csaknem 20 000 látogatója volt. A fellépők és a lakodalom mellett több kísérő program is várta a vendégeket. A város életében is fontos szerepet tölt be a rendezvény, a helyiek pedig büszkék lehetnek hagyományaikra, mondta Ajak város polgármestere, Kerekes Miklós. Jövőre jubilál ez a fesztivál, beszéljünk egy kicsit először a múltról, hogyan alakult ki, és milyenek voltak az előző évek. Hát a kialakulása az 2006-ra, 7-re tehető. Ugye 2007-ben rendeztük az első lakodalmas fesztivált, és folyamatosan, tendenciózusan növekedett nem csak a ide látogatók száma, hanem a produkciók, a koreográfiák száma is, és növekedett a felsorakozott értékek száma is. A lakodalom mellett még más programok is várják az ide látogatókat. Mire számíthatnak még itt a vendégek? Gondolok itt az Ajakiak világtalálkozójára, a Jó szomszédsági napra. Hát igen, itt az idei fesztiválon hármas párhuzamot húztunk, ha lehet ilyen csúnyán fogalmazni. Az egyik az Ajakiak harmadik világtalálkozója, a másik az Ukrán-Magyar Jószomszédsági nap és a lakodalmas fesztivál maga. Ugye a program sorozatnak tekinthető, hiszen a lakodalom az egész egy hetet vesz igénybe, holnap után hétfőn fog véget érni, és 2-től kezdődtek folyamatosan a rendezvények. Itt egészen az előkészületektől, a jegyingvitelig, a strafírungvitelig bezárólag mindent felsorakoztatunk. Az Ukrán-Magyar Jószomszédsági nap az pedig mára koncentrálódott. Most a végéhez közelítünk, a vendégek már most vannak len a kárpátaljai főzősátraknál. A világtalálkozó pedig 5 évente rendezzük meg településünkön, az a péntek kora délutáni órákban zajlott, és körülbelül 300 más országból érkezett ajaki, illetve a környékbeli településekre zarándokolt ajakiak vettek részt. Ajaknak, mint városnak mennyire fontos ez a határon túli kapcsolat? Ajaknak, mint városnak is remélem, hogy nagyon fontos. Nekem személy szerint szívügyem a nemzeti összetartozás, de nem csak a nemzeti összetartozás, hanem szinte ugyanolyan fontos a határainkon túl lévő magyarságnak a megóvása, illetve ezzel párhuzamosan természetesen az ott élő többséggel való jó kapcsolat, békességben való kapcsolatok ápolása. Ez azért is fontos számunkra, hiszen én nem csak polgármesterként tevékenykedem, hanem a megyei közgyűlésben a Határon Menti Együttműködés Bizottságának elnöke is vagyok, és ez a feladat rám hárul bizonyos részben, amit az elnök úr válláról le tudok ezzel kapcsolatban venni. Kanyarodjunk vissza egy kicsit a világtalálkozóra. Az eddig években mennyire volt ez sikeres? Hány vendég volt? Hányan jöttek ide-vissza Ajakra? Hát ugye törvényszerű, hogy az emberek, ahogy életük során idősödnek, öregednek, úgyhogy valamikor én kint voltam 5 éve Kanadában egy ilyen magyar diaszpórában, lehet így mondani, ajaki diaszpórában, Hamilton városban, és az akkor ott 65-70 évesek közül sajnos mára már vannak, nincsenek az élők sorában. Azt akarom ezzel mondani, hogy Ajakról elemigráltak, eldiszidáltak száma az folyamatosan csökken, és az ő gyerekeik már nem minden esetben tiszta magyarok, hanem ott vegyes házasságot köttetnek természetesen. Úgyhogy a 24. órában vagyunk, hogy a gyökereket újraélesszük, de hál' Istennek most is megfelelő számban jöttek el a világtalálkozóra. Persze azt kell mondjam, hogy ez a korosztály egyre kevesebben jön el, de észrevettük azt, hogy a gyerekeik, akik hozzák az amerikai vagy angol párjukat, azért most is voltak egy jó páron. Bár még jelenleg is zajlik az idei találkozó, de jövőre ugye 10 éves lesz. Gondolkodtak-e már azon, hogy készülnek-e valamilyen meglepetéssel, extra produkcióval vagy programmal? Mindenképpen lesznek extra programok. Ugye a lakodalmas fesztivál az
körülbelül olyan késő este, korai este 9 óra, este 21 óra időtájban az értékeket közvetítő lakodalmas koreográfiák véget érnek, és éjszaka már átmegy ilyen koncertekbe a rendezvény. Mind a két sikon készülünk beépíteni újabb elemeket. Az, hogy még miket, azt nem tudjuk, valószínűleg a sztárvendégek sorát azt még híresebb, illetve határon kívüli sztárvendégekkel is fogjuk erősíteni. Az élő lakodalomnál pedig majd a kollégáim és itt egy szervező csapat kiötleteljük közösen, hogy milyen új elemeket építünk be. De mindenképpen szeretnénk a jubileumot, annak megfelelően jubileumi fesztivált megrendezni. A jelenleg is itt élő ajakiak számára mennyire fontos évente ez a rendezvény? Azt hiszem, hogy az itt élők, az ajaki emberek ezt már megszokták, magukénak érzik. Bizonyítja ezt az is, hogy rengetegen jönnek el Ajakról, szinte az egész város itt van a fesztiválon. Én azt hiszem, hogy büszke is lehet rá valamennyi ajaki, hogy az ő városukban, a mi városunkban a mi hagyományainkat fel tudjuk eleveníteni, és meg tudjuk mutatni a hazalátogató, elkerült ajakinak, vagy pedig az ide látogató, akár magyar, akár külföldi vendégnek, és ez különösen emeli ennek a jelentőségét az, hogy nem egy növényről indítottunk fesztivált, vagy egy gyümölcsről, hanem egy olyan szokásról, ami a fiatalság lezárásakor, idézőjelben lezárásakor, a felnőtté válás küszöbén egy állomás, maga a házasság, az esküvő és a családalapítás, aztán a gyereknevelés. Ebből csináltunk hagyományt, és ezt mi fontosnak és komolynak gondoljuk. Az ukrán-magyar jószomszédsági naphoz kapcsolódva a rendezvény díszvendége ebben az évben Kárpátalja volt. Ajak további testvértelepülései is részt vettek a fesztiválon, képviseletek érkeztek Bulgáriából, Lengyelországból, Szlovákiából és Erdélyből is. A rendezvény célja, hogy megismerjék és bemutassák egymásnak a szomszédos országok hagyományait, kultúráit, az ott élő emberek helyzetét és életképét, hogy ezáltal egymást segítve tudjanak előrébb jutni és közösen építeni Európát, javítsák a gazdasági stabilitást és figyelmet fordítsanak a határokon átnyúló együttműködésekre. A rendezvény egyik védnöke idén dr. Kovács Imre volt. Ön a fesztivál egyik védnöke, mit jelent ez pontosan? Ajak településhez, most már ugye városhoz, nagyon sok szálon kötődünk, nagyon sok kollégám dolgozik a vasúton, akik ebből a térségből származnak, így Ajakról is, és hát ezen az ágon kötődünk a településhez, polgármester úrhoz, és hát most már nem először, sokatszor vagyunk fővédnökei ennek a fesztiválnak, de nem csak ennek a lakodalmasnak, hanem télen disznóölések vannak, mindig nagyon-nagyon szívesen jövünk ebbe a térségbe, és jól érezzük magunkat. Miért pont Ajak? Mi az, ami ennyire megfogta önöket Ajakban? Hát igazából ugye az Áhony térséghez mi nagyon kötődünk, nagyon sok kollégánk dolgozik itt, és hát 1000 szálon. Hát az, hogy most ebben a térségben miért pont Ajak, én azt gondolom, hogy ez valahogy a polgármester úrhoz fűződő kapcsolatunkból adódik. Nem azért, mert én is idevalósi vagyok, mert az ország másik végéből származom, de nagyon sok közös kapcsolatunk van, a motorozás, vagy éppenséggel székelyföldi túrák, és hát én is igazából az első olyan a barátságnak az alapjai ezekből a közös élményekből származnak. Ez már a 9. fesztivál, eddig hány alkalommal volt itt? Hát én ezt meg se tudom számolni, mert ugye voltak itt most már zenei fesztiválok, aztán lakodalmas fesztivál, de mondom, számomra egy kicsit összekeverednek ezek, mert ezeken a januári disznóüléseken is itt szoktunk lenni, úgyhogy nagyon szeretek ide járni, de szerintem most már legalább 5. alkalommal vagyunk itt. Hogy tetszik az ajaki közösség, az ajaki hangulat? Olyan közösséget sikerült itt összehozni, hogy ez az ajaki millió, ez teljesen kiegészül, ugye itt bulgárokkal, székelyföldi magyarokkal, vagy éppen kárpátaljaiakkal, vagy lengyelekkel tudunk találkozni. Tehát igazából ez egy motorosokkal tudunk, zenét szeretőkkel tudunk találkozni. Én azt hiszem, hogy ajakiak kellettek ahhoz, hogy ez a hangulat kialakuljon.
Az ajaki esküvő szombat délelőtt kezdődött, ahol a vőlegényt még utoljára jó tanácsokkal látta el a vőfély, mielőtt elindultak volna a lány kikérésre. A vőfély szerepe, mint ahogyan a vőfély szó mutatja, a lényege, hogy a vőfél, tehát a vőlegény felett képviseltet, azaz a vőlegényt, és ahogyan megtörtént a mennyasszony kikérés, onnantól kezdve úgymond az ifjú párt. Tehát ez volt az elsődleges szerepe, illetve a fő szerepe pedig az volt, hogy mulattatni, kacagtatni. Ez a vőfély hivatása. Mint házigazda van szerencsém meghívottként egy-két vőfély kollégát vendégül látni, és ezért úgy gondolom, hogy próbáltam magát a tájegységet is felölelni, tehát hogy én ugye mint ajakot képviselem, bocsánat, hogy magam mondtam előre, és akkor lesz még a nyírségi, a beregi hagyományokból, illetve a hajdúsági hagyományokból is lesz egy kicsi, tehát megpróbálom majd úgy összehozni a vőfély kollégáknak a műsorát, hogy mindenki kapjon egy kis ízelítőt a vőfély kollégák saját szülőfalujából, illetve a tájegységéből. És akkor ők mit fognak csinálni? Ugyanúgy vőfékedni fognak, tehát a nászészakát csak az ifjúpár csinálhatja, tehát a vőfély az csak vőfékedhet, illetve elkísérheti az ifjúpárt majd a nászészakára. Aki már túl van rajta, ugye az már tudja, hogy mi a nászészaka, aki még nem, annak a vőfély majd megmutatja, viccet félretéve, próbálunk egy esküvői menetet végigvinni, és amelyik kollega esetlegesen bevállalja azt a részt, vagy jelzi, hogy ő azt a részt szeretné, akkor természetesen majd az esküvő menetének megfelelően az ő tájegységéből lesznek úgymond a versek, illetve a műsorok. Ezután a régi hagyományok szerint vonult a násznép a lányosházig, a vonuláson a vendég nemzetiségi csoportok is velük tartottak, közben pedig hagyományos lakodalmas dalokat énekeltek. A házhoz érve kikérték a megfelelő lányt a vőlegény számára. Kedves vendégek, fölsejött násznék, ide gyűjtetek, engem is vőlegényt ide kísértetek. Előttem elállt ajtókat szemlélek, de ha lehet, édeme nézek. Jó gazdám, fogadj be a te hajlékodba, rejtse a régen várt kicsi nyugalmatba. Meleg az idő, ne hagyd vendéget kint állni. Tessék a mi vőlegényünket és násznépét beengedni. Várjon már, Mariska, én megnézem, mi ez a hangszab, akinek kap. Jaj, tessék! Azt hittem, ki ez valaki kap. Kapát hoztak magukkal? Kedves vőfély uram, mi nem kapálózni kell, kapálni kell. Egy mennyasszonyt, egy fehér galambot keresnénk. Fehér galambot? Igen. Megmondom őszintén, most jöttünk haza aratásból. Kéne egy-két olyan jó, ügyeskező menyecske, amíg tudja a kötelet fonni. Van itt közöttük? Kinek jó ügyes a kezi? Kinek kell gyorsan? Hány éves legyen ez a menyecske? Kötelet fonni? Bárki tud. Ángyom, hány éves kortól lehet kötelet fonni? Hát aki ügyes és jó, 18, 18-kor betöltette. Az már a vőfének is jó. Mondjuk igen, ott már az én kötelemet is meg tudná fonni. Igen? Na, akkor mi áradna, mondja már, mert mi ezen ház tájékát régen kiszemeltük, hogyha erre járunk, bizony el ne tévedjünk. De most meg is érkeztünk a rendelt időre, tekintsóban látom bizony számos jó népemre. De amint láthatott vőlegényünk is derék, ő bizony 2-3 embert ő se fél. De a mennyasszonyát neki ki nem adott. Jól a földözteren, talán még meg is kapott. Hogy meglegyen köztünk egy baráti szeretet. Egy mennyasszonyt hoz ki vőlegényünk számára. Na, én megmondom őszintén, inkább azt hozok, mert én úgy hallottam, hogy ahol asszonynék van, ott a férfi, az úgy átváltozik bikából kisegéré, hogy ihaj. Hölgyeim és uraim, nagy tassat kérnék szépen. Igen, egy fehér galambot kaptunk meg, egy gyönyörű pártával. És megkérdezem a vőlegényt, hogy ezért jöttünk el. Így van. Kedves vendégek, hölgyeim és uraim, ezért jöttünk a szeretet útján, ezért a fehér galambért, és nézzük meg, hogy esetleg ez a pár tud-e táncolni. Ez? Húzzá! Még ugyan. Hadd szóljon! Miután
Miután visszaért a Násznép a fesztivál helyszínére, a színpadon a polgármester adta össze a fiatalokat. A ceremónia és a rengeteg jó kívánság után pedig eljárták első közös táncukat, mint férj és feleség. Hirtelen ért a felkérés minket, ami így mélyen legbelül én egy kicsit számítottam rá, ugyanis ugye gyerekkorom óta őrzöm a hagyományokat, néptáncoltam, utána ugye a Máriás lányok, ugye nálunk az is egy hagyomány és szokás tagja voltam, és így hát igen, azért ezek a régi értékek így mindig bennem maradnak, és fognak is, és így nagyon örültünk a felkérésnek. Igen. Én 4 évvel ezelőtt voltam először itt az Ajaki Fesztiválon, és ismertem a körülményeket, meg a feltételeket, ugye, és tudtam, hogy Évának ez nagyon sokat jelent ajakiként, a hagyományőrzés szempontjából, és amikor felkértek minket május végén erre a fesztiválra, akkor azt mondtam, hogy mondjuk igen, természetesen. Úgy, hogy a közben természetesen szerveztük a saját esküvőnket is. A saját esküvőt mikor tartottátok? 2 héttel ezelőtt, július 25-én volt. Rengeteg jó kívánságot kaptatok, ahogy hallottam. Mik a tervek? Rövid középtávon, ahogy ott is jó sok kívánságban elhallatszott az, hogy családot alapítsunk, hosszú, boldog élet. Igen. Igen, ilyentől kezdve majd gyerekek jönnek majd. És ezt itt képzeljétek el Ajakon, vagy esetleg valamelyik más városban? Az a helyzet, hogy Budapesten élünk. Én ugye a Hajdunánási vagyok, Éva ugye ajaki, de a tanulmányok is, az egyetem, illetve utána a munkakezdés is Budapesthez kötött minket. Így Budapesten vagy Budapest környékén képzeljük el, tervezzük a közép-hosszú távú jövőnket. Budapesten is találkoztatok egyébként először? Igen, egy szórakozó helyen, amit így soha nem gondoltam volna, hogy a jövendőbelimet ott ismerem meg, de ott találkoztunk Budapesten, igen. A fesztivál egyik fontos programja a főzőverseny volt, ahol határon belüli és határon túli csapatok versenyeztek az elismerésekért. Összesen 18 csapat nevezett, akik főleg a helyi lakodalmas ételeket mutatták be a zsűrinek és a fesztivál vendégeinek egyaránt. Itt állunk most a Dombretor mellett, milyen étellel érkeztetek most? Mi lakodalmas töltött káposztával készültünk a mai napra, amely kacsahussal van töltve. Mi a különlegessége ennek? A fűszerezésén múlik én szerintem az egész gyakorlatilag. Minden éven jelen vagyunk, a mostani társasággal, az Ifjúsági Kulturális Egyesülettel még most először képviseljük Dombrádot. Ti is neveztetek a versenybe? Így van, neveztünk, már fel is vittük az ételt. A testvérvárosból érkezett vendégek is képviselték magukat és helyi különlegességeiket a főzőversenyen. Nagyon jó illatok vannak, mi készül itt éppen? Mi ukrán borsot készítettünk, azaz magyarul céklaleves és töltött káposztát. Mi ennek a különlegessége? Ennek a különlegessége, hogy ezt csak mi nálunk, a magyaroknál ez nem nagyon ismerős, de nagyon ízlik nekiek. Most 5. alkalommal vagyunk itten. Ma nem szereplünk, még minden éven szerepeltünk. Ma az ukránok fognak, a verbiázsiak szerepelni, mert ők képviselik Ukrajnát, és csak ők fognak szerepelni. Mi mostan. De nagyon jók az élmények, mindig meg vagyunk elégedve, nagyon. Eddig mivel szerepeltek itt? Hát, nagy a repertoárunk, kezdve egy tereperétől, hazafias énekek vannak, aztán kánkán, cigánytánc, magyar nóták, ukrán nóták, úgyhogy vegyes. Mikor mit kérnek, akkor azt szerepeljük. A versenyen végül ezek a pusztadobosi, tökös, túrós és húsos lapcsánkák végeztek a második helyen, a zsűri a legjobbnak a verbiás csapatát ítélte, akik saslikot és egy különleges ukrán ételt, varenyikit készítettek. A színpadon eközben bolgár, lengyel, magyar, székely, szlovák és ukrán hagyományőrző csoportok lakodalmas táncokkal szórakoztatták a közönséget.
A fellépők között volt a nagyecsedi Rákóczi Kovács Gusztáv hagyományőrző együttes is. A csoport vezetője Tóth Miklós azt mesélte, emberséget, tartást és sok barátot adott neki a néptánc az elmúlt évtizedekben. Az országos hírű csapatot 2014-ben a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlés emlékplakettel is díjazta. A Rákóczi Kovács Gusztáv hagyományegyüttesnek a vezetője vagyok 19 éve, és már a kezdetektől fogva itt vagyunk a Rákóczi Kovács Gusztáv hagyományegyüttessel az Ajaki Lakodalmas Fesztiválon. Az együttessel jöttünk, 2 évvel ezelőtt jártunk itt utoljára, mert tavaly a Csángó Fesztiválon voltunk, és azt kérték, hogy adjuk elő azt a lakodalmast, ami nekünk a repertoárunk. Ez az 50-es években Dancs Lajos tanár úr gyűjtötte és állította a színpadra. Abban az évben Budapesten az akkori Nemzeti Színházban aranyminősítéssel tért haza a nagyecsedi csapat. Mi ezt 2006-ban színpadra állítottuk újra. Rákóczi Kovács Guszti bácsi felesége és az idősek segítségével megvolt a forgatókönyv. 2006-ban, mikor színpadra állítottuk, 2008-ban a Murai Szövetség hagyományőrzők együttesének Pécsváradon lett megrendezve. Kiváló minősítéssel tértünk haza, úgyhogy nagyon büszkék voltunk, hogy az elődénkhez képest mi is megkaptuk a legmagasabb. Van egy másik műsorunk, ami az Így volt című műsor, ez nagyecsedi hagyomány dolgoz fel, azt is bemutattuk már 2 évvel ezelőtt itt Ajakon. Az pedig egy ecsedi történet, hogy tengerét lopnak a legények, elcserélik borra és a csűrben egy mulatság, azzal pedig Veresegyházan kaptuk meg a második kiváló minősítést az együttesünk. Együttesünk 55 fővel létszámmal dolgozik, nem mindig van ott mindenki, ugye most főleg nyaralások vannak, de reméljük ma is ugyan műsort tudunk bemutatni itt az itteni közösségnek, hogy meg fognak elégedni a műsorunkkal. Ebből az 55 főből hányan fognak itt fellépni? Itt most 32-en érkeztünk ide, a kicsitől a 78 évesig, és még mindig az együttesben itt táncol közöttünk Rákóczi Kovács Gusztávné, a Guszti bácsi felesége, aki nekem volt a tanítómesterem néptáncban. A lakodalmat vasárnap délelőtt ünnepi szentmise, nagyboldogasszonynapi búcsú és körmenet zárta. Jövőre a 10. lakodalmas fesztiválra még színesebb programmal és több fellépővel várják a látogatókat, valamint egy újabb ifjúpár esküvőjének lehetünk tanúi.